Dolcezza igazi lemvászon blúz, lemvászon abszolút, érzésre, fogásra, beleírva mindenhogy. Dolcezzánál mindig meg szoktam említeni, hogy festőművészeket kérnek fel egy kép megalkotására, amit később textíliára visznek, konfekcionálnak és nagy sikerrel árusítják. Ezt minden egyes darabban, ezen a kis tiketten tájékozódhat itt van maga a festmény, és hogyha megfordítják, akkor a festőművészről olvashatnak egy-két gondolatot. Na de visszatérek a blueshoz, szerintem igazi nyári a mintája is, a színei, az anyaga, a fazonja, mindene csoda. Tényleg, ha valakinek hőgutája van, vagy már annyira nem bírjuk a meleget, akkor mindig azért előkapkodjuk a lemvásznakat. A lemvásznaknak is különböző kiképzési módjaik vannak, amiben most nem megyek bele, de van olyan lemvászon, ami nagyon vékony, elképesztően gyűrődik, isteni viselet, nagyon vékonyra hagyják a szövését, hogy tényleg egy olyan legyen, mint egy fátyol rajtunk, de sokan ezért nem választják a lemvásznat. Viszont a lemvászonnak van egy markánsabb része, ami ugyancsak két csoportra osztódik. Az egyik az egy kicsit durvább, olyan sprödebb, olyan szatyorszerű, az, ami ugye azt is igen nadrágban szeretjük, de egyébként van, amelyik ebben a szegmensben szúr, vagy pedig kemény, és az is nagyon gyűrődik, és van egy olyan, amit egy picit bekevernek valamilyen más szálat, vagy pedig úgy képzik ki a felületét, és ez az, ami puha, nem spröd, nem habvékony, hanem van vastagsága, szóval nem fog annyira gyűrődni, természetesen, mint lemvásznon, nem az van, hogy nem fog egyáltalán gyűrődni, de fog, de nem úgy, mint azok a vékony kis anyagok. Közel is viszem, és akkor mutatom a részleteket. Normális, rendes galléria van, nagyon szép kis gombocskája, egészen ugye fölgombolható. Itt jön egy kis fantázia, hogy nincsen, a válla nincs elvágva, hanem egészen le van hozva idáig, majdnem ugyanúgy, mintha lenne egy ilyen ejtett vállú rövid ujj, és az lenne továbbítva, meg hosszabbítva. Ez tulajdonképpen a célt szolgálja, hogy minél jobban könnyítsék, lágyítsák ezt az egész fazont, hogy jobban tudjunk mozogni, jobban fújjon alá a szél. És hát most ez a fazon dolog, ez most egyébként őrült divat is. Ezt egyébként föl lehet hajtogatni, egészen teljesen rövid ujjra, de egyébként ez így körülbelül idáig ér ez a kis ujja része. Szóval itt lehet látni, hogy nem az a nagyon vékony püff anyag, hanem azért van egy pici vastagsága, viszont nagyon puha. Begyűröm az anyagot, körülbelül ennyire gyűrődik. Ezt azért meg akartam mutatni, és általában ezek a lemvásznak egy idő után, ezek a kicsit tartalmasabb anyagú lemvásznak egy picit ki is rúgja magát. Megmutatom végig a mintákat, hátul is, és hát ugye a méretek, ez nagyon fontos, mert ennél direkt így van a kialakítása, hogy nagy oversize-os legyen. Felírom a figyelmet rá, mert ha valaki nem szereti, akkor erre legyen figyelmes. Ez egy SS méret. Direkt laza, lágy, nem úgy nagy oversize-os, mint hogy amikor szoktam mondani, hogy vegyen egy kisebbet, de nyugodtan ebből is lehet venni egy kisebbet, persze, ha két méret között gondolkozik, akkor nyugodtan, hanem ez így van, meg elgondolva így van tervezve, hogy ez oversize-os legyen egy lazasága, és főleg úgy, ha egy topot veszünk alá, akkor egy blúzkavátkaként lehet használni. Kézmeleg vízbe lehet csak mosni, és pici vasalást igényel. Jó választás!